Sziasztok! Üdv mindenkinek a Walter Megoldások 19. részében. A helyszín ezúttal Maconka, a híres neves Maconkai gát, ahova engem rengeteg régi emlék fűz még meccsbotos, rakósbotos horgászatok alkalmával. Talán emlékeztek még 10-valahány évvel ezelőtt a Meccsbotos Horgászat című DVD sorozat első, második, harmadik részére. Hát az elsőt azt zömmel itt forgattuk, a gáton is, meg a rekordtavon is, de amiért most visszajöttem, azért nem jöhettem volna jobb helyre. Nagy halat szeretnék fogni. Nagy halat, féderrel, messziről, és nincs rá sok időm, csak egy napom. A mai horgászatot alapvetően két botra építem. Az egyik, ez a Manta Evo X féder, 390 heavy. Nem hoztam az extra heavy-t, mert ehhez a távhoz nem kell. Ezt a botot 100 méterre beklipszeltem. A dobások olyan 110 méterre vannak erőből megküldve, monofil zsinór van a dobon, ezért amikor a klipsz megfogja, szép puhán nyúlva leesik nagyjából ugyanarra a helyre. Ez a 100 méter egy 60 grammos metodkosárral könnyen megdobható szélcsendben, kis szembeszélben, esőben, teljesen mindegy. A másik bot, ez sincs meg, majd elmondom mik ezek. Szóval a másik bot, az egy World Champion 420-as, szintén monofil zsinórral, fonott dobóelőkével. Ott nem ez a táv lesz, remélhetőleg egy 20-30 méterrel hosszabb. Azzal fogom keresni a halat, hogyha itt, ezen az etetésen nem találnám. Ami pedig most történt, az nem más, mint a 6. szellemkapásom. Ezek ilyen pici, erőtlen, rázásszerű kapások. Fogtam már 2 dévért, gyanítom, hogy ez is az lehetett. Kicsit nagy neki a csali. És mivel ezek a kis kapások 5-10 percenként megjelennek, viszonylag sűrűn dobok, még nagyobb ricsajcsapok, és szerintem még több keszeget vonzok oda, de lehet abból még ponty. Szóval hol is tartottunk? Ja, a kis kapásoknál. Ne csodálkozzunk azon, hogy 100 méterről, monofil zsinórral ezek a dévérkapások masszatolósak. Nem tud más lenni, ha teljes erejéből húzza, akkor sem. A tálcámon lévő etetőanyagok Széria Walter Racer zacskóban vannak, de nincs nevük és nincs még címkéjük sem, hiszen tesztelés alatt álló jövő évi halaskajákról van szó. Ezek metódetetőanyagok, apró szemű, nagyon finom őrlésű, jól tapadó, de nagyon gyorsan bomló kaják, melyek közül a barnább színű erősen halas, már-már túlzóan, a világosabb színű pedig egy édes halas keverék. Egyelőre csak az erősen halast használom, így is van elég dévérem, el sem tudom képzelni, mi lenne az édesen, és próbálok kitartani emellett, de hogyha nem fognék vele rendesen, akkor megpróbálom az édest is. Aktivátorból csak a halaseprest hoztam magammal, ez illik ehhez a 2 keverékhez, de ezt is csak akkor fogom használni, hogyha nem lenne kapásom jó ideig. De úgy néz ki, keszek kapásom még mindig van. Maconkán nagyon sok fehér hal van, mindenféle egyébként, keszekfélék és kárászok teljes tárháza felvonul itt a Nagytóban. Nem mondom, hogy nem szeretem őket, de most kicsit másra vágyom. Nem baj, valahol el kell kezdeni. Nem csúnya dévérek ezek, tényleg szépek, csak nem ezért jöttünk.
Ez is keszeg lehetett. Engedelmetekkel én ezt most meguntam, és előveszem a hosszú puskát. A 420-as World Champion már hosszából adódóan is várhatóan kicsit beljebb repül. És ez nem ezért fontos elsősorban, hogy messzebb menjen, hanem azért, hogy ne ott legyen, ahova ez a 20 kosárnyi cucc már bement. Segítségünkre is lehet egyébként, hogy a sok dévér már összeállt egy helyre. A nagy csalival nem bírom megfogni, a kicsivel meg kijön az a pár keszeg. Na majd a másikkal. Így kézbevéve nem érzek semmilyen különbséget, ugyanazt a súlyt vettem föl, pedig 30 centivel hosszabb a bot. Viszont az orsó is könnyebb rajta, a Racer 5000-es Fader Edition van fent, ennek van a legnagyobb dobátmérője a saját orsó szortimentünkben, és relatíve könnyű a súlya. Sokan azt gondolják, hogy nagy Big Pit orsókat kell használni feltétlen a távdobáshoz. Ez nem biztos, hogy így van. Főleg nem szélben, főleg nem vékony testű féderbotnál, ahol fel akarjuk a botot gyorsítani. Az orsó súlya az hátráltató tényező, a könnyebb jobb. A bot és az orsó tehát különböző, ami ugyanaz, az a zsinór. 18-as Tubertini Fader főzsinort használok, monofilt, és 18-as Daiwa G-Braid fonott dobó előkét. Ami érdekes lehet még, az a gumizott kosár. Az előző boton a 60 g-os LS méretű volt, ezen pedig a 45 g-os XL-es méretű, amihez már a sárga tömködő kell. És gumizott. Ez segíthet a nagy halnál. Csali méretben is ugrunk. Az eddigi 6-8 mm-es csalik helyett most egy 10-es narancs wafter kerül a horogra. Vagyis a tüskére. Akik ismernek, tudják, hogy sohasem használok nyeletőfékes orsókat, legalábbis édesvízen biztos nem. Ennek az az oka, hogy zavar a méretük. Mindig vagy jóval nagyobbak, vagy hosszabbak, vagy a dobjuk kisebb, és az ilyen könnyű, de nagy dobú, elegánsabb elsőfékes orsókat is ki tudom nyitni egy pár mozdulattal. Finom féderezésnél, versenyszerű féderhorgászatnál rajta van a kezem a boton, sőt, elsősorban a combomon tartom az egészet. Itt metodnál leteszem, de van időm kinyitni, és a megakasztott halnak is van ideje egy 100 méteres dobásnál kint lévő monofil zsinort nyújtogatni, amíg én a féket beállítom. Hát itt nem kell kapkodni, a távolságból adódóan nem sietünk sehova. A szél miatt nem is igazán tudtam nagyobbat dobni, mint az eddig etetett táv. Maradt ez a 100-110 méter, viszont máshova esett, balra egy 10 méterrel körülbelül, ahol még nem volt etetés, ahol nincsenek dévérek. És ez úgy néz ki, hogy nem mindegy a nagy halnak. Valahol csodálatos és egyszerre félelmetes is az, ami itt maconkán van, hogy tényleg ekkora halakat lehet fogni a gátról, a nagy tavon, ahol 100 hektárok vannak előttünk. Most biztos hülyeséget mondtam, mert nem ekkora a víz, de nem egy telepített kis tóról beszélünk. És azért érzem félelmetesnek, mert ha vigyáznánk a természetre, ha nem vinnénk mindent haza, csak amit éppen aznap megeszünk, és nem lennének rapsicok, és nem lenne halászat a természetes vizeken, ami már szerencsére nagyjából nincs, akkor így néz neki minden. Mindenhol ekkora halakat fognánk, 5, 6, 8, 10 kilósakat. Érdekes világ lenne. Vagy remélem még lesz is. Úgy néz ki, nem egy kapitális hal, de mivel az első pontyma, és a színe is gyönyörű, nagyon vigyázok rá, hogy meg tudjam nektek mutatni.
Ezek a csúcskategóriás World Champion távolsági féderbotok abban különböznek a durungoktól, hogy bár ugyanakkorát tudok velük dobni, vagy nagyobbat, de így fáraszt. Oké, akkor az előzőt visszavonom, kapitális hal. Jaj, ez nem egykezes. Akkor, hogy egy klasszikust idézzek, erről híres maconka. $10 narancs wafter kellett neki. De jó Isten, mekkora vagy. Nem akarom, hogy sokáig itt kint pilledjen. Csak megmutatom nektek, ha meg tudom. És utána megmérjük, aztán mehet vissza. Ekkora lett. Olyan 14-5 kiló szerintem. Én most nem bajlódok tárázással, majd levonjuk a merítőfej súlyát a végén. Jó van, nyugi, mész vissza mindjárt. $16 kiló 10-et látok, és ebből jön majd le a merítőfej. Na, gyorsan búcsúzunk ettől a gyönyörűségtől. Nem ekkora halért jöttem, őszinte leszek hozzátok. Szerettem volna 5-6-8 kilós halakat fogni, és rögtön az elsőre ekkorát erre nem számítottam. Ha ma már semmi nem jön, akkor is egy emlékezetes nap marad. Na gyere, bébi! Gyere szépen! Arra kifelé. És akkor nézzük, mekkora a fej. Így nyálkásan. 87 deka. Aki tud számolni, az vonja ki a 16 kg 10-ből. Én most nem tudok. Jó nagy ponty. Ez az első ponty, ez rögtön az egyik legnagyobb volt, amit valaha fogtam. Hihetetlen. Na, nem variálok semmit. Megy vissza ugyanaz a 10-es narancsos wafter. Lehetőleg ugyanarra a helyre. És meglátjuk, van-e még belőlük. Itt a második.
pár perccel az előző hal után rögtön elhúzta megint. Nem sikerült ugyanoda dobnom, ez ilyen nagyságrendileg 100-110 méter lehet, az eredeti etetésemtől lényegesen balra. Nem a távolságban van a különbség, hanem a helyben. És aki maconkát ismeri, azt tudja, hogy tőlem jobbra a leeresztő zsilipnél van a legmélyebb pont, balra egy 300-400 méterre már annyira sekély, hogy ezekre a nagy halakra így ősszel már nem sok esélyünk van, tavasszal más a helyzet. És valahol itt előttem van az a rész, a szigettel szemben, ahol a sekély és a mély víz közötti váltó található. Na most ezen a mélységbeli különbségen 10-20 méter már számíthat. Ezért jó metód, hogy ilyenkor megkereshetjük a halat vele. A fárasztás végén jól látszik, hogy mekkora segítség a gumizott kosár. Nem kell tőle félni, főleg ezekben a nagyobb méretű XL-es kosarakban lévő gumi, az bőven jó 20 kilós halig is. Ezek 10 pluszos pontyok és simán bírja a gumi. Az akasztás nagyban segíti, hogy rövid az előke, nem kell hosszú, nyilván metodról beszélünk, 6-8-10 centis előkékkel horgászunk, viszont a fejrázásával, ha közel van hozzá a kosár, könnyen kirázhatja magából. A gumi nem csak azért érdekes, mert ezt a rázást valamelyest kompenzálja, hanem azért is, mert kinyúlik, és a horog elkerül 40-50 centire a kosártól, és minden sokkal puhább lesz. Ez. Kisebb, mint az előző, de nem sokkal. Ez a hal kisebb, de így is fantasztikus jószág. 8-10 kg lehet körülbelül, és tőponty. Én most nem fogom zavarni a mérlegeléssel, egyből teszem vissza. Mennyi öreg harcos! Fantasztikus, hogy megvan a második nagyhal is, és még alig múlt dél. Újra megcsalisztam ezt a 10 millis narancsárga csodát, és visszadobom oda, ahonnan az előző kettő jött.
beesés után ez a cucc, ez így ér le a fenékre, megindul a bomlás. Jól látszik, hogy a fenékre érkezés után pár másodperccel a wafter már tudja a dolgát. Tehát már most ebben az állapotában is kapást érhetnénk el vele, hogyha ott lenne egy mohóhal a környéken, és ettől a ponttól számítva 1-2 percen belül a kosár teljes tartalma kioldódik, és a wafter a horoggal együtt ott a közepén fog majd lebegni. Igazándiból nem lebegni, a horog a földön fog feküdni. Ez a lényeg ezeknek a kibalanszírozott, majdhogy nem vízzel egyenlő súlyú csaliknak. Harmadik és valószínűleg utolsó halam nem kisebb az előző kettőnél, valahol köztük lehet. Nem győzöm elégszer dicsérni Maconkát ezért a halálományért. Hát ez igazándiból egy döntés kérdése, egy megfelelő vezetőség megfelelő döntésének a kérdése. Nézzük. Úristen, de öreg hal. És meg lehet őket fogni kis horoggal is, csak gumis legyen a kosár. Ezt a halat sem fogom lemérni, mert kisebb, mint az első 15 kg fölötti. 10 körülire satszolom. Kap egy puszit, aztán visszamegy a vízbe. Hatalmas peca lett belőle, pedig csak 3 halat fogtam, mármint a dévéreken kívül. De nagyon élveztem, és úgy sikerült őket megfogni, hogy terveztük. A dévéreket rajta az etetésen, a pontyokat meg egy kicsit balra, kicsit mögötte, olyan 110 méterre. Hát ezt adtam a Maconka. Én elköszönök tőletek, találkozunk a következő részben. Sziasztok!